késnek sose nincs akkor vége, amikor te köveken megélezed. Soha. Soha. A kő lehet neked például 10.000 grit, 15.000 grit, vagy én nem tudom mennyi, de gondolj arra, hogy mindig van magasabb paszta, mint a kő. Na, próbáljuk ki. Ó, erről van itt szó. Sziasztok fiúk, lányok, legyetek üdvözölve megint a legújabb videóba, ez megint jó lesz. Higgyétek el, hogy jó lesz, és jó energiával, jó kedvel elmondom nektek azt ma, hogy mit kell nektek ahhoz elérnetek, hogy egy jó éles késetek legyen otthon, és ne legyen a kés olyan, hogy most az elején belemegyek, és valahol vág, valahol nem. Nézd! Ezt nem szabad otthon elérned. Hogyha egy kés élesnek kell, hogy legyen a késnek, akkor legyen is éles. Itt azt kell neked ma megtudnod, hogy néha nagyon gyakori az, hogy sokan felhasználjátok ezt a gyémánt acélt rögtön utána, miután a kés meg van élezve. De ezt felejtsétek már el, kérlek, jó? Mert ez nektek nem kell utána. Ez minimum kb. 2-3 hónapot, ezt felejtsd el. Ezt dobjuk ki dobjuk ki. És ez az a dolog, ami arra kell, hogy ha felszeretnéd tartani a késedet, hogy jó legyen még élezés után, ami ez se kell, akkor kérlek felejtsük el a kerámiát is, jó? A késünk itt van előttünk. Ezt láttátok. Amit ma felhasználunk, az az, ami jött nekem, fiúk, lányok. Hoppá! Ha tetszeni fog a videó, hozz egy lájkot nekem, kérlek, hozz egy feliratkozást, és kérlek küld el ezt a videót mindenkinek, akit ismersz. Ebbe a dobozba nekem egy Temu csomag van, fiúk, lányok, ami 7 vagy 8 euróba jött ki. De most ez nem Temu reklám, tehát ezt vegyétek úgy, hogy ez a dolog, ezek a kis injekciók, ezek gyémánt oltások érbe. Dehogy is hülyéskedek. Ezek olyan dolgok, amik nagyon és nagyon segítenek nektek abba, hogy a késeitek élesek legyenek, tükörsimák, illetve hogyha tompa, vissza is élezi, és megmutatom nektek, hogy hogyan lehet őket felhasználni. Első dolog, amit ma felhasználunk, az egy ragasztó, egy papírragasztó, ami semmi másra nem kell, ez csak hogy beragasszuk a mi kis marhabőrünket. Mindenkinek ez a dolog otthon megvan. Te neked van otthon marhabőröd, illetve mindenkinek van egy jöve. Felhízunk, lefogyunk, aztán megint kell, nem kell, kihízod el, illetve hogy kinövöd, kidobod, de ne dobd ki, vágd össze, vágd szét, és csinálj belőle egy otthonias, hazaias, jó kis kés fenőt. Ezek a kis ügyes kés injekciók, gyémánt injekciók, látjátok itt? Ez az egész pack, ami itt van, ez 10 darabból áll. Ez a 10 darabos pack, ez kb. 5-től 10 euróig, 10 euró táján járkál a Temun. Ezekből azt kell tudnunk, hogy nagyon ügyesek. Most menjünk, készítsük el azt, ami miatt ti is ma itt vagytok. Vigyázzatok arra, hogy a bőrnek melyik részén fogtok fenni. Van neked a külső része, ami a külső, a szépebbik, de te nem azt fogod felhasználni, hanem a belső részét. Az, ami olyan kicsit recésebb, jó? Na, illetve amelyiket szeretnétek, egyik kis bőr, másik kis bőr. Tehát akkor ragasszuk meg. Kész. Nem is kell mondanom, hogy milyen gyorsan lett kész, nem? Nektek is szerintem van a videó szerint tuti, hogy kész van. Amit tudnunk kell erről most, ami az alap, hogy már kész van a dupla oldalas bőrfenőnk. Ezzel már most is tudnénk fenni, de még nem akarunk vele semmit csinálni, mivel hogy nincs rajta semmilyen réteg, ami nekünk szépen meg tudna fenni a kést, és ezt el tudjuk érni pasztákkal. Ezek, amik megjöttek, ezek nagyon faszák.
Ez szerintem kell mindenkinek, aki egyszerűen valamit csiszol, autófém, valamilyen csíkok a telefonodban is, akár vannak valamilyen, az üvegben vannak valamilyen rétegek, amik össze vannak karcolva, ezekkel őket meg tudod szépen csiszolni. Le tudod csiszolni, illetve késeket is tudsz vele fenni, totál tükörre, illetve meg is tudod őket kicsit javítani, hogyha már tompul, akkor felhasználjuk a 450-es grittet, ami a legalacsonyabb, amit ezekről kell tudnotok. 30%-át gyémánt abrazív részecske tölti. Ami azt illeti, ezeket az abrazív részecskéket azok, amik élezik az összes kést, vagy akármit, amit élezünk, vagy valamivel, nem tudom már, leszed valamilyen acélt, az abrazív részecske. Ami azt illeti, ezek nagyon hatóak, mivel hogy gyorsan meg tudják csinálni azt, amit más organikus kő nem tud megcsinálni. Ezekkel a kis gyémánt pasztákkal el tudunk érni olyan effektust, hogy tüköreffektust. Ezekkel tudsz fenni, illetve csiszolni, akár fát, akár üveget, műanyagot, vagy kést. De most, amit felhasználunk, az nem is lesz a 450-es grit, de ez itt egy kicsit az elején kapar. Ez nekem nem tetszik. A kés most így néz ki mikroszkóp alatt, ezt amit látnod kell. Te mehetsz haza. Most, hogyha például a késen az él át lenne ugorva egyik oldalról a másikra, tudnotok kell, hogy már bőrrel is vissza tudjuk azt szépen dobni, hogyha kicsit hosszabban így fenel, szépen visszarakja egyenesen az élnek a szögét. Van itt nektek egy 80 000-es grit, 3000-es grit, 1000, 10 000, 15 000, 6000, 60 000, 2000, illetve 30 000. Legyen egy kis buli, használjuk fel a 30 000-est, jó? Felrakjuk, nem kell ebből nagyon sok, azt kell tudnotok, hogy ebből csak így pár részecskén rakunk, és így szépen szétvisszük az egész bőrfelületen. Hogyha több bulit akartok ebből, akkor csináljátok kesztyű nélkül, és ha megdörzselitek a szemeteket, és például szemüveget hordtok, lehet jobb lesz a látásotok, mert ez már 30 000 grit, de szerintem ez már brutál jó effektust adhat. Hülyéskedek. Sose használjátok kesztyű nélkül. Tényleg ezek az abrazív részecskék, amik rajta vannak, ezek nagyon, nagyon veszélyesek. Minden egyes embernek, például senkinek sem ajánlom kesztyű nélkül használni, mivel hogy nagyon kemény. Nagyon kemény, belemegy a szemedbe, és feldagad a szemed rögtön. És most elkezdünk fenni. Gyönyörű szépen megy, és már érzed rajta, hogy ő úgy szépen megy a saját útjába. Olyan szöget használunk, amilyen szögbe volt élezve a kés. Hogyha nem tudod, milyen szögbe fenel, akkor fesd be kicsit fixel, és te saját magad ugyanúgy látni fogod, hogy jól mész a bőrön keresztül, vagy nem. Hogyha a bőrt fel akarjátok használni megint, és nem akarod rajta ezt a pasztát, le tudjátok acetonnal mosni, illetve benzinnel, vagy desztillált vízzel. Gyémántokat akkor jó amúgy használni, hogyha már a kés tényleg meg van élezve. A késnek sose nincs akkor vége, amikor te köveken megélezed. Soha! Soha. A kő lehet neked például 10 000 grit, 15 000 grit, vagy én nem tudom mennyi, de gondolj arra, hogy mindig van magasabb paszta, mint a kő. Ezt az effektust értük el. Milyen idő alatt, fiúk, lányok? Milyen idő alatt? Kb. 2-3 perc. Hogy mit értünk el? Na, ha végignézted ezt a videót, te is ugyanilyen késekkel tudsz flexelni otthon, és a te késeid is így fognak kinézni. Na, próbáljuk ki! Ó, erről van itt szó. Na most minek vegyél egy nagyon drága acélt, hogyha ezt a jobb effektust még jobban meg tudod csinálni magadnak otthon. Próbáljuk ki, még lejjebb is.
Fú, az ember le is izzad. Hát brutál jó. Brutál jó, de ezt a pasztát szerintem már rajta hagyom, mivel hogy itt ebbe csak 5 g van, és brutál jó. Fiúk, lányok, ha tetszett a videó, dobjatok egy lájkot, és szerintem nektek is ugyanilyen éles késeitek nyugodtan lehetnek. Csak pár percetekbe kerül. Sziasztok!